Köszöntöm a kedves nézőket! Önök a Magyar Kanizsai Körkép heti műsorát látják. Következzenek a hét eseményei címszavakban. Véget ért a 4. Kanizsa Fest. Magyar Kanizsán is bemutatkozott az Európa Kollégium. Hungarikumok a Tiszaparton. Mire figyeljünk oda, mielőtt nyaralni mennénk? Történelmi és irodalmi előadásokat tartottak a hétvégén. Tartsanak velünk a továbbiakban is, ahol részletes beszámolókkal várjuk Önöket. Volt, aki a Beatrice vagy az Ossian együttes, de volt olyan is, aki a technósabb zenei stílus miatt döntött úgy, hogy lelátogat vagy lent sátorozik a Magyar Kanizsai Tiszaparton, ahol június végén és július elején megszervezésre került a 4. Kanizsa Fest. Az idei évben 5 napon át tartott a zenei kavalkád. Az idén úgy érzem, hogy picit nagyobb lépcsőfokot vettünk. Előadókban nagyon kibővítettük a rendezvényt, 52 előadóval indultunk, 2 színpadon zajlanak az események, tehát elkülönítettük a műfajokat. Ezen kívül, ami volt, megmaradt Szabad Egyetem, Hungarikum utca, színesítettünk 2 helyszínnel, lazulós pihenőhelyszínek, vízicsúszdánk van, úgyhogy én azt gondolom, hogy folyamatosan fejlődik, folyamatosan növi ki magát a Kanizsa Fest. Kedden, június 28-án nyitotta meg kapuit a fesztivál a 0. nappal. A délutáni óráktól érkeztek a sátorozók, akiket az esti óráktól kezdve többek között DJ Allen, Joer Junior és Molnár B. szórakoztatott. Szerdai napon vette kezdetét az újdonságnak számító csapatjáték is, ugyanis idén a szervezők ezzel is színesítették a fesztivál nappali programját. Összesen 7 csapat jelentkezett, bár az első nap kiesett egy csapat a csapattagok hiányossága miatt, ezért 6-an játszanak egész héten a feszten. Különböző tematikai dolgokat állítottunk össze, hogy igazából elgondolkodtató, és egy kicsit bulis játékokat találjunk ki, mert úgy gondoltuk, hogy ez kötelezően kellene a fesztiválra, mivel nappal is szórakozzanak a fiatalok. A csapatok is nagyon jól érezték magukat, hisz érdekes és izgalmas játékok várták őket. Első nap volt egy ilyen taliskázós játék, és az amikor 6 ember, tehát 6 csapat, és akkor egy-egy embert kiválasztottak a csapatok, és 5 szék volt, és akkor mikor megáll a zene, akkor le kell ülni. Tegnap második nap volt activity és ilyen gyűrűdobás, délután sörpingpong, ma meg elvileg, ha jól tudom, akkor quiz lesz. Volt egy érdekes előfeladat, egy videót kellett készíteni a fesztiválra, és azzal nagyon jól szórakoztunk, hogy elkészítettük. Melyik játék volt számotokra a legizgalmasabb? Hát izgalmasat, azt nem épp izgalmasat mondanám, de a tegnapi úgymond karaoke verseny az nagyon tetszett, mikor valakinek a fejére felraktak a fülhallgatót, énekelt, és ki kellett találni ebből a zenének a címét és az előadóját, és ezzel nagyon sokat nevettünk. Ugyanezen a napon került sor az ünnepélyes megnyitóra, melyet a fesztivál egyik szervezője, Kalmár Tünde nyitott meg, majd őt követte Fejsztámmel Róbert magyar kanizsai polgármester. A községünk részére úgy általánosságban is plusz lehetőségeket jelent, főleg a vendéglátóipar számára és az idegenforgalom számára, hogyha ekkora tömeges rendezvény kerül megszervezésre, főleg, hogyha itt ugyebár több napról, 4-5 napról beszélünk. Azonban, ami nekünk még fontosabb ennél, az az, hogy visszahozzák az életet a Tiszapartra, hiszen a Tiszapart a nyári szezonok alkalmával mindig az élet központja volt és a zsongás központja volt Magyar-Kanizsán. Ez az elmúlt években egy kicsit alábbhagyott, azonban egyrészt az önkormányzat dolgozik azon, hogy a lenti szolgáltatásokat, a lenti infrastruktúrát fejlessze, másrészt pedig igyekszünk támogatni olyan rendezvényeket, melyek le tudják hívni, le tudják vonzani a fiatalokat, vagy nem csak a fiatalokat. A lényeg az az, hogy újra pezsgés legyen, újra élet legyen a Tiszaparton, és hogyha ezt a célunkat elérjük, akkor elmondhatjuk, hogy a csendvárosa az mellett, hogy erről híres, az mellett a nyári szezonban, tehát mondjuk rá május 1-től
11-től kezdve egészen szeptember 15-ig élettel teli lesz, és ez mindenféleképpen öröm az önkormányzat számára. A lelátogatók két színpad előtt tombolhattak, a nagy színpadnál a Tika and the Band és a Beatrice lépett színpadra. Életünknek ez mindig egy nagy, hogy mondjam, egy nagy dolga, amikor a határon túlra megyünk. Ez ugyannyiban Erdélyben, vagy a Felvidéken, vagy itt Délvidéken, és itt egy kicsit másabbak a, hogy mondjam neked, másabbak a dalainknak az értelme. Tehát megváltozik egy picit, picit csavar lesz benne. Egészen más dolog, hogyha az ember itt Délvidéken énekel, arról, hogy magyar vagyok, magyarnak születtem, és ez más Magyarországon. Egy picit itt hangsúlyosabb. A végre itt a nyár, és meleg az idő, az ember strandra jár, mert ragyog az idő, még anyu öltözik, az apu sörözik, mert olyan lassan készül el, hogy addigra. Ilyen úgy élvezem én a strandot, ott van. Annyi, ennyi. Míg az egyik színpadon Nagy Feró és csapata gondoskodott a hangulatról, addig a Blue Stage-en Cartman, Rise and Shine, DJ Rally, valamint Edo Denova mixeire bulizhattak a fiatalok, aki nem mellesleg a feszten ünnepelte a születésnapját, és a szervezők egy meglepetés tortával is kedveskedtek neki. Edinám, nagyon boldog születésnapot kívánunk, és nagyon sok születésnapot még ezután. Csütörtökön tömörített rocktörténet címen tartott előadást Pleskonics András, rocktörténet oktató. Majd az esti óráktól kezdve Irvine, Maxi, Cino, Gashbin és DJ Szatmári gondoskodott a jó hangulatról, akik az idősebb korosztályt célozták meg zenéikkel. Pénteken vette kezdetét a Szabad Egyetem történelmi és irodalmi előadás sorozata, valamint ekkor nyitotta meg kapuit a Hungarikum utca is, ahol Magyar Kanizsa község és a magyarság helyi értékeiből mutattak be párat. A negyedik Kanizsa Feszten már negyedik alkalommal hagyományt teremtve megszerveztük a nyári Szabad Egyetemünket. Kétnapos programunk volt, az első nap az a hosszabbik nap volt. Elsőben volt egy Hungarikum utca, amit mindenképpen megemlítenék, hiszen Szakály Róland István helyettes államtitkár úr, a Hungarikumékért felelős helyettes államtitkár is megtisztelt bennünket. Utána kezdődött igazából a Szabad Egyetem programja. Az első nap, azaz pénteken a történelmi volt a főszerep, míg ma az irodalomé. A korszak az mindkét esetben ugyanaz, a hosszú 19. század, és azon belül a kutatók, az oktatók, illetve az előadók a saját témájukban, amelyeket ők kutatnak és feldolgoznak, abból adtak elő. Az előadásokat követték a csapatjátékok, majd mindenki izgatottan várta az esti koncerteket, ahol DJ Bosznai és DJ Kincses bemelegítője után a várva várt Well Hello lépett a színpadra, és hatalmas bulit csaptak. Nagyon jó volt ez a kis fesztivál itt, illetve még nincs vége, mert az ilyen soha nem érhet véget, ahogy az előbb is hallottuk. Úgyhogy még ki tudja, mit tartogat ez az éjszaka, lehet, hogy benézzünk a tömegbe, lehet, hogy nem, de mindenképpen szeretnénk beleszagolni, hogy milyen itt ez a fesztivál, hiszen itt is alszunk, úgyhogy még időnk is van rá. Abszolút jó volt a közönség, nem tudom, hogy láttad-e a koncertet, tapsoltak, csápoltak, és iszonyatosan hangosan énekelték a szövegeket, ami azt gondolom, hogy egy előadó életében a legfontosabb. Úgyhogy le a kalappal a közönség előtt.
míg a másik színpadon a technózene ismert lemezlovasainak szettjeire bulizhattak a fesztiválozók, mint például Hansol, Askalun vagy Vladimir Acsics, aki stábunknak interjút is adott. Sziajna atmoszféra! Elmondta, hogy először vesz részt a fesztiválon, nagyon jó a hangulat és kiváló a közönség is, és hogy az elmúlt időszakban itt érezte legjobban magát. Viszont ha technóparti, akkor nem maradhat el országunk legnagyobb technolemezlovasa se, aki már hosszú ideje nem járt Vajdaságban. Márkon azt így magyar kanizsán is fergeteges bulit csinált. Márkon azt így elmondta, hogy nagyon élvezte a bulit, és köszöni szépen a meghívást, és természetesen legközelebb is eljön. A szombati nap volt a zárónap, ekkor volt a csapatok utolsó döntőjátéka, amikor liggitározni kellett nekik, verset kellett előadniuk, és a fiúknak be kellett öltözni lánynak. Ezeket a játékokat zsűrik pontozták, és így alakult ki a végső sorrend. Az első három legtöbb pontot szerzett csapat értékes ajándékban részesült. Az előre bejelentett szombatesti fellépők közül csak ketten, DJ Gesbén és az In Vivo lépett színpadra, ugyanis szombat éjféltől vasárnap éjfélig gyásznap volt Vajdaságban. A szervezők bejelentették, hogy jövőre is lesz Kanizsa Fest. Nem csak a sikeres felvételén kell az egyetemre és főiskolába iratkozóknak idegeskedniük, hanem a megfelelő szállást is meg kell nekik találni. Mindazok, akik Újvidéken szeretnének tovább tanulni, lehetőségük van pályázni az Európa Kollégium által kínált lehetőségekre. A kollégium tavaly októberében nyitotta meg kapuit a főiskolások és egyetemisták számára, összesen 260 tanuló élt a lehetőséggel. A kollégium az elszállásolási hely mellett a fiatalok számára különböző kikapcsolódási lehetőségekkel is szolgál. Mindenki fontosnak tartjuk azt, hogy az egyetem, illetve a főiskolai tanulmányaik mellett el tudják mélyíteni a diákok a tudásukat, illetve elengedhetetlen az, hogy egy ekkora kollégiumban, ahol ekkora magyar közösség van, olyan minőséges szórakozást tudjunk nekik biztosítani, ami mindenképp maradandó lesz számukra. Említette ugyebár azt, hogy szakkollégium, ez nálunk annyira nem ismert, de viszont Magyarországon ugye már ez ismertebb. Ez pontosan mit jelent? Így van, a magyarországi modellre vettük át a szakkollégiumi rendszert, ami valóban Szerbiában egy teljesen ismeretlen fogalom. Itt pontosan arról van szó, hogy különböző intézmények látogatásával, vagy neves előadók előadásával szeretnénk a kollégistáknak a tudását elmélyíteni. Az előadás alatt az érdekeltek arra is választ kaptak, hogy mikor és hol tudják megtekinteni a kiírt pályázatot. A kollégiumi lakhatásra a pályázatot a Magyar Nemzeti Tanács írja ki. Úgy gondolom, hogy néhány héten belül már meg is történik az első körnek a pályázati kiírása. Az első kör azt jelenti, hogy az első körben csak az első éves egyetemisták, illetve főiskolások nyerhetnek fölvételit a kollégiumba, majd rögtön utána következik a második körnek a kiírása, és ebben a második körben már mindenkinek lehetőséget adunk, hogy a kollégiumba pályázni tudjon. Lehet-e arról esetleg valamit tudni, hogy mik a feltételek ahhoz, hogy valaki eleve pályázni tudjon? Így van, az első és legfontosabb feltétel talán az, hogy magyar nyelven fejezze be a jelentkező, vagy az általános, vagy a középiskolát. Ezen kívül az a legfontosabb, hogy Újvidéken tanuljon valamelyik felsőoktatási intézményben. Az Európa Kollégium illetékes személyei az elmúlt hetekben egész Vajdaságot körbejárták, ahol ismertették a kollégium előnyeit. Pénteken nyitotta meg kapuit a 4. Kanizsa Fest keretén belül a Hungarikum utca, ahol helyi és magyarság értékeit mutatták be. Magyar Kanizsa község helyi értékeinek hivatalos gondozója 2014-ben alakult, amely szervezet létrejöttének célja a községben feltárni az agrár, élelmiszer, egészség és életmód, kulturális örökség és egyéb értékeket.
A Hungarikum utcát Szakál István Lóránd, agrárfejlesztési és hungarikumokért felelős helyettes államtitkár és Varga Tamás, a Vajdasági Magyar Művelődési Intézet ügyvezetője nyitotta meg. Az, hogy mi a Hungarikum, meg hogy van ilyen fogalom, ezt szerintem sokan tudják, és sokan ismerik ezt a fogalmat. De azzal már kevesebben vannak tisztában, hogy azon túl, hogy gondolunk valamit arról, hogy magyar értékek, de ezen túl itt van egy törvény is, és ennek a törvénynek vannak bizonyos definíciói, és a törvénynek vannak bizonyos, van egy rendszer, amit ez a törvény felállított. Magyarországon az év elején egy felmérést végeztek, ahol a kérdezettek többsége tudta, hogy mi a Hungarikum jelentése, de arra már kevés pontos válasz érkezett, hogy törvényileg mi felel meg Hungarikumnak. Itt határon túl azt gondolom, hogy ugyanaz lehet a helyzet, mint Magyarországon, és hát azért is örülök az ilyen eseményeknek, mert itt lehet erről a dologról beszélni, lehet tájékoztatni, lehet információt eljuttatni, és hát nagyon-nagyon jó dolog, hogy ebben nagyon hatékony és kiváló munkát végző helyi partnereink is vannak. Helyi értékeinknek számít többek között a martonosi paprika, a gyógyfürdő, a tiszavirág, a nemzetközi futó és úszómaraton. A kiállításon Domonkos Tibor citera és koboz készítő is jelen volt. Az asztalosságomból kifolyólag kezdtem el készíteni egy 4-5 évvel ezelőtt, először citerát és utána egy 3 éve kobozt. Vettem egy citerát Szabadkán, és akkor az alapján készítettem el az elsőt, és hát utána így jött így a tapasztalat egyik a másik után. Az eddigi évek során közel 50 darab hangszert készített, és többségét sikerült is neki eladni. A kiállításon magyarországi hungarikumok is bemutatkoztak, valamint régi ruhákat, szerszámokat is bemutattak. Nagyanyáink hagyatékát, mindenféle ilyen terítők, amiket nagyanyáink vartak, hímeztek, ruhákat, régi ruhákat, akkor például ilyen régi szerszámokat, köpülőt, akkor mozsár, meg ilyesmi. Mondta a Tótfalusi Orchidea Hagyományőrző Csoport legfiatalabb tagja. Pár héttel ezelőtt Vajdaságban is megalakult a Vajdasági Magyar Értéktár és annak programja, ahol a helyi magyarság értékeit gyűjtik össze. Ez arról szól, hogy ismertetjük ezt a hungarikumokkal kapcsolatos programot, amit most Magyarországon a Főművelési Minisztérium ugye létrehozott, és a ránk tartozó, tehát a hozzánk kapcsolódó tennivalókat ismertetjük az adott településekkel, magyar lakta településekkel, és olyan magyar, vajdasági magyar értékeket, értékeknek a gyűjtésére buzdítjuk az adott település aktív embereit, amik csak ahhoz a településhez tartoznak. Az értékek többsége a szemünk előtt van, nap mint nap találkozunk vele, de jelentésével nem vagyunk tisztában. Viszont van olyan eset is, amikor a homály leple alól kell kiásni, mondta Varga Tamás, a Vajdasági Magyar Művelődési Intézet ügyvezetője. Magyar Kanizsa község értékei között szerepel többek között még a Szent Őrangyalok katolikus templom, a Kálvária, a Magyar Kanizsai Városháza és az Oromi Bajusz Kovács Féle szélmalom is. Közel 120 veterán motorkerékpárt és gépkocsit lehetett megtekinteni vasárnap Magyarkanizsán. A különlegesebbnél különlegesebb gépjárművek Vajdaságból, Felvidékről, Macedóniából, Németországból, Angliából és Magyarországról érkeztek. Annak ellenére, hogy nem fiatal járművekről van szó, a tulajdonosok azt mondják, hogy gyorsak és megbízhatóak, és minden 2 és 4 kerekűnek megvan a saját kis élettörténete, mondta Sütő János, aki Orosházáról érkezett. 1936-os gyártású Ford Piton nevezetű autó, amit először szereltek V8-as motorról Amerikában. 3 éven keresztül gyártották, és ennek az autónak még az a különlegessége is, hogy Roosevelt elnöknek egy az egyben ugyanez az évjárat, ugyanez a színű autója volt az elnöki magánautója, jelenleg New Yorkban a Roosevelt Emlékmúzeumban látható. Másik nagyon jellegzetes érdekessége, hogy a Bonnie és Clyde, a híres rablópáros egy ilyen motorral szerelt autót
igazolt le valahonnan, és ezzel az autóval el tudott menekülni a rendőrök akkori 6-hengeres motorral szerelt autója elől. És ennek is van egy utóélete, hogy Bonnie és Clyde egy köszönőlevelet írt Henry Fordnak, aminek szintén megtalálható a lenyomata az interneten, hogy köszönik, hogy ilyen gyors és megbízható autót gyártott, és Henry Ford később ezzel is reklámozta az autóját. Mindezek a csodajárművek szinte az összes környező országot már végigjárták, ezért igyekeznek karban tartani is őket. Hát próbáltam csinosítgatni, igazából ennek az az érdekesség, hogy favázra van szerelve az összes lemezmunka, a fa ugye elvileg egy kicsit összeszárad, és néha a csavarokat utána kell húzkodni, és hogy Magyarországon normálisan tudjak vele közlekedni, indexeket szereltem föl rá a biztonságos közlekedés érdekében. Apró csinosítgatás, zsírozgatás, olajcsere, ez olyan autó, amivel foglalkozni kell, nem kompjútertechnika, hanem ez még a manuális igazi autó. A szervezők idén már 18. alkalommal szervezték meg az Oldtimer találkozót. Legtömegesebb klub vagyunk az országban, mint Szabadkai Oldtimer klub. Tagjaink között tudunk Angliából is állandó tagot, Belgrádból, Zágrebból, akik állandó tagjaink, Magyarországról több is, aki állandó tagunk. 65 állandó tagunk van, úgy hirtelen kapásból mondva is. Az Oldtimer gépkocsik Magyar Kanizsára érkezésük előtt Horgoson is megtekinthetőek voltak. A nyár közepén vagyunk, és a megérdemelt pihenést igyekszünk tengerparton tölteni. Többnyire mindannyian tudjuk, hogy hova szeretnénk elmenni nyaralni és mikor, viszont vannak dolgok, amikre sajnos csak későn hívják fel figyelmünket, vagy nem is értesülünk róla, és kellemetlenségbe ütközünk a határon. A következő percekben Farkas Grubin Danica, a New Travel Plus utazási iroda tulajdonosa ismertette velünk, hogy mire is figyeljünk oda, mielőtt nyaralni indulunk. Mint például a kötelező utasbiztosítás, ami mindig kötelező utasbiztosítás volt, csak idéntől jobban nézik a határon, és így esemivel kötelező joguk van nem beengedni a személyt, hogyha nincs neki. Külföldre nem lehet menni, főleg, hogyha repülővel megyünk, hogyha az útlevelünk legalább 3 hónapig érvényes kell, hogy legyen, attól a dátumtól nézve, hogy a kedves utas visszajön. Szóval, hogyha 1-én indul, és 10-én jön vissza, 10-ét nézzük dátumnak, és plusz 3 hónapig kell minimum, hogy érvényes legyen az útlevél. Említettük azt is ugye, hogy van egy úgymond tartózkodási illeték, amit a határon ugyanúgy kérhetnek, illetve kérnek, és ez pontosan mi, kinek a dolga ezt elrendezni, kinek a dolga ezt kifizetni? A vendéglátónak dolga bejelenteni a saját vendégeit, a vendégé pedig, hogy a vendéglátónak kifizessen. Ugye a kedves utas kapni fog erről bizonylatot, és azt a bizonylatot van joguk megint, tehát nem kötelezően fogják kérni, van joguk a hivatalnak kérni kimenetkor, hogy be van a fizet. Tehát vannak bizonyos dokumentumok, amelyekre érdemes odafigyelni a kellemetlen dolgok elkerülése véget. De hogy a polgárok merre is mennek legszívesebben nyaralni? Hát elsősorban továbbra is Görögország. Görögország és Görögország. Ugye, ami kevésbé attraktív, Törökország, ez az Afrika felső része, Egyiptom, Hurgada, ők teljes mértékben, meg Sármenség, teljes mértékben nullán vannak, tehát nem nagyon utaznak az utasok, majdhogy nem, abszolút nem utaznak. Így esen az összutas, aki oda ment, most fokuszálnak ugye spanyolokhoz, horvátokhoz, Montenegro, Görögország, minden mások, nem ez a kettő desztináció. Danicától azt is megtudtuk, hogy érdemes figyelni a last minute akciókat is, illetve a New Travel Plus utazási irodában nem csak utazással kapcsolatos információkat tudnak kérni, hanem utasbiztosítást is tudnak kötni. Közel egy héten át tartott Magyar Kanizsán a Mozgás Színház műhely és a Kanizsai Kör művészeti műhely közös szervezésében az immáron 3. alkalommal megszervezett táncműhely. Egy személyes inspiráció kapcsán indult el az egész,
ugyanis úgy éreztem, hogy talán érdemes azokat az embereket, akiket én megismerek a munkáim során, elhozni ide is, és talán szélesíteni a tánchoz, a mozgáshoz való, tehát ezeket a technikákat, hogy megismertetni az itteni emberekkel, és ugyanúgy meghívni a külföldieket, hogy ez egy nemzetközi találkozóhely legyen, és hogy együtt tudjunk dolgozni. A tánckurzus egyre nagyobb tömeget vonz, hisz az eddigi évek alatt idén bizonyult a legtömegesebbnek. Idén már 3 országból érkeztek résztvevők. Színészek olyanok, akik nem végeztek színművészeti egyetemet, de mozgással dolgoznak. Ugye nálunk ez eleve kicsit olyan problémás, mert hogy nincs olyan széles skálája a felsőfokú képzésnek, ami a táncot illeti, sőt, és ilyen műhelyeken keresztül tudják tovább képezni magukat az emberek. És ahogy mondta, vannak olyan résztvevők is, akik például tanárok, és vagy önmaguk fejlesztésére, vagy pedig a tanítás során alkalmazzák ezeket a gyakorlatokat, nem is egészben nem is mindig a színpadon, ugye, mint ahogy mi a színház részéről, akik ott dolgozunk, de mindenki valamilyen szinten hasznot tud, tehát meríteni tud belőle. A regionális kreatív műhelyben megszervezett 6 napos táncműhelyben tanultakat kedden mutatták be a nagy közönségnek is. Vörös Imelda, a gyermekszínház színésze is részt vett a mozgásműhely programjában, és elmesélte, hogy milyen élményekkel gazdagodott az elmúlt napokban. Lényegében itt például, ha a virágzásról van szó, akkor azt kell megélnünk, és azt kell fizikai testben megmutatni. Tehát nem a virágot, hogy hogyan virágzik, hanem mi hogyan élnénk meg például a virágzást. És amit láttak, nagyon érdekes, mert hogyha úgy tűnik a közönségnek, hogy ez nem volt egyszerű dolog, valóban nem egyszerű, mert nem egyszerű dolog megnyitni magunkba az érzéseket és azt fizikai mozdulatban kifejezni. A tanult mozgástechnikával könnyebben és kreatívabban tudják majd magukat kifejezni, és őszintébben élik meg mozdulataikat, mesélte Imelda. Na most mi volt itt a csoportmunkában is, vagy a csoportban is a lényeg, hogy egymásnak impulzust adtunk. De ezt nem próbáltuk, tehát az egész improvizáció ott, abban a pillanatban, ami megszületik bennünk, amilyen érzést kivált belőlünk, az az érzés hozza a testben azt a mozgást, de közben meg a pici térben ott van mellettünk a partner, aki egy reakciójával újabb impulzust ad nekünk, ami befolyásol bennünket, ami hat ránk. A párnapos táncműhelyen sokan azért vettek részt, mert nem tartják olyan kötött mozgásformának, mint más táncstílust. A japán butó az egy nagyon nehéz dolog, ezt persze nem lehet egy hét alatt elsajátítani, de mi megpróbáltuk. Nem annyira szörnyen nehéz. Szerintem legalábbis én hiszek abban, hogy mindenki tudna mozgásszínházazni, mert mindenkinek van teste, mindenki tudja használni. Én speciál balettoztam nagyon sokáig, de nekem az túl szigorú volt. Ez a fajta műfaj, ez sokkal szabadabb. A szervezők figyelemmel kísérik a résztvevők igényeit, fejlődésüket, és az alapján állítják össze a következő év tananyagát. Mivel a táncműhely közkedvelt, ezért számítani lehet arra, hogy jövőre is megszervezik a tánckurzust. Történelmi és irodalmi előadásokon vehettek részt az érdekeltek, ugyanis a Kanizsa Festen belül már évek óta jelen van a Szabad Egyetem, ahol hazai és külföldi professzorok, tanárok saját kutatásaikat mutatják be. Korszak az mindkét esetben ugyanaz, a hosszú 19. század, és azon belül a kutatók, az oktatók, illetve az előadók a saját témájukban, amelyeket ők kutatnak és feldolgoznak, abból adtak elő annak egy-egy szeletét. A két napon át tartó előadás kapcsolódott egymáshoz, de még egyenként is megállta a helyét, mondta Mózes Anita szervező. Fontosnak tartottuk azt, hogy a meghívott egyetemi előadókon kívül lehetőséget kapjanak azok a egyetemi hallgatók, PhD fölvételiző jelentkezők, akik már elmélyülnek a saját kutatásaikban, a saját témájukban, de még nincsenek azon a szinten, még nem tették meg azt a kutatói utat, amitől valaki irodalmár és történész lesz ugye a jelenlegi tematikához alkalmazkodva. A 19. és a 20. század történelméről szóló előadásokon betekintést nyerhettünk
Kiszombor történeti demográfiájába, a kalocsai érsekség és a csanádi püspökség 1848 és 49-es évi munkásságába. Velkei Ferenc, a Debreceni Egyetem docense egy a művelt közvélemény számára is érdekes témával készült. Olyan típusú kutatások előznek meg egy ilyen előadást, amelyik egyszerre épülnek levéltári forrásokra, kiadott forrásokra és szakirodalomra. A Széchenyi Kossuth témáról nagyon nehéz ma már úgy megszólalni, hogy az ember nem törekszik arra, hogy amit erről eddig beszéltek, gondoltak, vagy amit közösen gondoltunk, azt ne értelmeznénk újra. Ezért ez az út, mondhatnám úgy is, hogy bizonyos értelemben egy hermeneutikai, antropológiai út, azaz a mindig foglalkoznunk kell azzal, ahogyan egy dologról beszélünk, ahogyan egy dologról beszéltek már eddig, és ahogyan mi beszélhetünk manapság. A 19. század irodalma tematikájú előadáson Arany Lászlóról és írásairól hallhattunk egy-egy előadást, majd Szajbéli Mihály professzor a posztromantikus identitás konstrukciókról beszélt. Bence Erika újvidéki egyetemi tanár pedig a fej nélküli lovas legendája a vajdasági magyar irodalomban témát ölelte fel. Arra mutat rá ez a regény is, mint minden regény, vagy minden irodalmi mű, hogy az irodalom nem egy önmagában álló jelenség, tehát nem lehet egy hagyományos, tehát el kell már vetni azokat a hagyományos megközelítési módokat. Ez a regény is megpróbáltam az előadásomban érzékeltetni, hogy milyen folklór, milyen más művészeti ágak, milyen tudományos kérdések és területek mentén érthető csak jól. Másrészt pedig a magának az irodalom történetnek a miben létére mutat rá, hogy tarthatatlan az a régi kronológiai rendben felfogható, értelmezhető irodalmi látás, hanem az irodalom alakulás története maga egy nagyon bonyolult szövevény. A két napon át tartó történelmi és irodalmi kutatásokat Kőrösi Ákos, Zakar Péter, Gorcsa Oszkár és Gere Zsolt mutatták be. A szarvasmarhákat tartó gazdák már értesültek a bőrcsomósodáskor terjedésének megfékezéséről, és több intézkedést is foganatosított már az állam. A pénteki, azaz 2016. 6. hónap 24-i nagykikindai közigazgatási körzetben megtartott ülésen, valamint az aznap kiadott minisztériumi végzés alapján be lett tiltva a szarvasmarhák nyilvános helyekre való szállítása és kiállítása, mint például a jószágvásárokra is. A helyi önkormányzat feladatul kapta, hogy megelőző intézkedéseket foganatosítson a kór terjedésének megfékezésére. Magyar Kanizsa község felhívja a jószágtartók figyelmét, hogy a rovartalanítást, légy- és szúnyogirtást minél hamarabb és minél nagyobb mértékben végezzék el a gazdaságaik területén. Ez a betegség ugyanis vérszívó rovarok által terjed. Amennyiben valaki a kór gyanúját észleli jószágállományán, azonnal köteles azt jelenteni a helyi állatorvosnak. Sem községünkben, sem vajdaság területén nincs fertőzött szarvasmarha, valamint ez a kór nem terjed át emberre. Nem sokára indul a nyári kajakiskola. Jelentkezte is! A Testvériség Kajaklub 12. alkalommal szervezi meg a nagy érdeklődést és tömeges részvételt élvező sportfoglalkozást. Ezúttal is sok szeretettel várnak minden vízisportok iránt érdeklődő fiatalt és gyermeket, egyetlen föltétel az alapszintű úszni tudás. Az érdeklődőket a Kajaklub tiszaparti vízitelepén várják hétköznaponként délután 17 órától. Részletekkel kapcsolatban a helyszínen vagy a következő telefonszámokon érdeklődhetnek. 069 2 799 210 vagy a 064 2 526 197. Kezdetét vette a Tanya Színház 39. vajdasági nyári turnéja, ahol Terék Anna író, költő a Hangos disznók harapnak című alkotását adják elő, melyet Puskás Zoltán álmodott színpadra. Összesen 26 településre látogat el a társulat. Községünkben július 26-án Martonoson, míg augusztus 4-én Oromhegyesen tekinthető meg a színdarab.
Az elmúlt hétvége sem telt el verseny nélkül a magyar kanizsai atléták számára. Július 2-án Újvidéken a nyílt vajdasági bajnokságon Magyari Ákos idősebb pionír kategóriában diszkoszvetésben 32,22 méteres eredménnyel megszerezte az első helyet, súlylökésben pedig 11,46 méteres eredménnyel a második lett. Az idősebb pionír lányok kategóriájában Rekecki Petra 80 méteres gátfutásban 14,30 másodperces eredménnyel második helyen ért célba, magasugrásban pedig 1 méter 44 centivel a harmadik helyen végzett. Ugyanezen a napon Kruševácon tartották meg a fiatal juniorok Balkán bajnokságát, ahol Berics Nikola az országos atlétikai válogatott tagjaként gerelyhajításban a tizedik lett 55,84 méteres dobással. Topolyán tartották meg a Szerbia Távúszó Szövetség szervezésében a Serbian Open Water Cup 2016 elnevezésű versenysorozat nyílt vízi távúszó versenyét. A Kanizsa úszóklubot 21 versenyző képviselte, akik korosztályukban összesen 19 érmet nyertek. A 200 méteres távon második helyet szerzett György Dávid, harmadik lett Bús Anna, a 3333 méteres távon első helyen végzett Mészáros Etelka, Golykov Sára, Balog Attila, Domonkos Gábor, Habi Bence, Fábián Tamás és Harmad Csongor, második helyezést ért el Hegedűs Kitti, Rózsa Barbara, Mészáros Tamara és Ervin Behárovics. Harmadik lett Tandi Adél, Balgó Evelin, Juhász Árpád, Kordován Zoltán, Velimil Bilcsár és Balgó Balázs. A 3333 méteres távon a férfi mezőnyben Balog Attila úszott be másodiknak a célba. Valamint ugyanennek a versenysorozatnak a 6. nyílt vízi távúszó versenyét a Zobnaticai tavon tartották meg, nagyon szeles időben, 10.000 méteres távon, ami egyben Szerbia bajnoksága is volt. A kanizsai úszóklubot Balog Attila képviselte, aki a 3. helyen végzett, és 10 percet javított tavaly idején. Zomborban rendezték meg a szabadfogású országos birkozó bajnokságot minden korosztály részére, amelyen a magyar kanizsai potiszje birkozói sikeresen szerepeltek. Összesen 19 érmet szereztek, és a csapatversenyben is a dobogón végeztek. A fiatalabb pionírok korosztályában első helyen végzett Lakatos Dávid 33 kg-ban, Rekecki Botond 36, Molnár Ferenc 55, Rekecki Bálint 60 és Mosó Bálint 70 kg-ban. Második helyet szerzett György Graovac 42 kg-ban, harmadik lett Nagy Kristóf 33 kg-ban, Krizsán Igor 36 kg-ban és Kovács Áron 39 kg-ban. Az idősebb pionírok korosztályában első helyezést ért el Losonc Szabolcs 44 és Sarnyai Ákos 65 kg-os kategóriában, harmadik helyen végzett Pekla Tamás 56 kg-ban és Rekecki Bálint 60 kg-ban. A kadett junior korosztályban első helyet szerzett Gazda Krisztián 61 kg-ban, második helyen végzett Lőrinc Rudolf 47 kg-ban, míg ötödik lett Vágó Ádám 74 kg-ban. A pionír lányok korosztályában első helyezést ért el Fábián Orsolya 52 kg-ban. A kadett junior lányok korosztályában első helyen végzett Fábián Anna 60 és Nagy Fanni 70 kg-ban. A nők korosztályában első helyet szerzett Vadász Anna 67 kg-ban. U Kanjiži je od 28. juna do 2. jula održan 4. Kanjiža fest u okviru koga se na štrandu kraj Tise okupio veliki broj učesnika, izvođača i onih koji su dolazili zbog raznih kulturno-zabavnih i edukativnih sadržaja. Festival je svečano otvorio predsjednik Kanjiške opštine Robert Feistamer, koji naglašava da lokalna samouprava nastoji da na direktan i indirektan način pomaže ovakve manifestacije. Naravno, indirektni način mislim na to da obezbedimo binu šta je iza mene ili obezbedjujemo struju besplatno, znači mi plaćamo
plaćamo struju za ovu manifestaciju i naravno imamo direktne podrške, a to svake godine ispisujemo konkurs vezano za manifestacije koji imaju prioritet u opštini ili takve manifestacije koji donose veliki broj posetilaca. I ovaj festival danas je takve vrste koji donosi najviše mladih ljudi koji dolaze na ovaj festival. Ja se nadam da ovaj trend će se nastaviti i jednom ćemo stići na taj nivo gde je bio Kanjiža pre 10 ili 15 godina, kad stvarno je bila uvek gužva na Tisi, kad je bio sezona, letnja sezona na obali Tise. Za to su sigurno neophodna i ulaganja u infrastrukturu koja su eto započeta i pre nekoliko dana. Tako je, lokalna samouprava naravno treba da obezbedi osnovnu infrastrukturu. Mi želimo da dajemo još malo više od osnovne infrastrukture, zato razvijemo kapacitete koji mogu da pružaju turističke usluge, a sa druge strane naravno dajemo finansijsku podršku onima koji žele da donose neku vrstu života ili aktivnosti ovde dole na Tisi. Ako ovih dve stvari se uklapaju, onda možemo da pričamo o velikim ili dobrim manifestacijama. Na Kanjiškom štrandu se odvijao raznovrstan muzički program u kome su učestvovali poznati DJ-evi i bendovi, između ostalih Beatrice, Aurora, Ocean, In Vivo, a od kanjiških izvođača Tika Band i drugi. Ovo je četvrti Kanjiža Fest koji se održava ovde na obali Tise. Ove godine imamo 52 grupe koje nastupaju ovde na našoj manifestaciji. Imamo jedan novost, to je što smo program dopunili igrama za posetioce festivala i koji će kao prateći događaj da se dešava ovde u toku dana. Ovde iza mene na glavnoj bini nastupaju veliki izvođači iz Mađarske i Srbije, to su rock grupe i DJ-evi. Učesnici festivala, u stvari izvođači iz godine u godine se proširuju, tako da smo počeli sa rock festivalom, a danas već ovde na glavnoj bini nađu se izvođači iz diskoa, tehnoa i drugih stilova muzike. Odakle su sve učesnici, a i posetioci? I posetioci i učesnici su iz Srbije i iz Mađarske. Jedan od sadržaja na Kanjiža Festu bio je otvaranje Hungarikum ulice u okviru koje su predstavljeni stari zanati, rukotvorine i znamenitosti, mađarski prehrambeni proizvodi koje na srpsko tržište plasira preduzeće Tisakop, skulpture od drveta prikazao je Reže Lošanc, dok je Tibor Domonkoš, koji se bavi retkim zanatom izrade muzičkih instrumenta, predstavio citre i koboze koje pravi u svojoj radionici. Pa pre 5 godina sam počinjao, kupio sam jednu citru i napravio sam evo moju prvu, pa i od tada sam zavolio i radim još uvek. Od čega se pravi, od kojeg drveta i šta je sve potrebno? Pa ja koristim jelovu, dasku i orahovinu. I da li je bilo teško savladati to? Pa citru nije baš, ali koboz je težak stvar. Da. Zato treba 2-3 nedelje jednu da se napravi. Domonkoš kaže da oni koji vole ove muzičke instrumente pokazuju interesovanje za njih kada ih prikazuje na raznim manifestacijama, a da među onima koji neguju tradicionalnu narodnu muziku ima mušterija. U okviru Kanjiža Festa održano je više predavanja i tribina u okviru otvorenog univerziteta, pa je tako glavna tema bila istorija Mađarske 19. veka, doba Ištvana Sečenja, bilo je i predavanja iz istorije roka, a na festivalu je bilo i raznih sportskih i zabavnih takmičenja kao i radionica za decu i omladinu. Udruženje ljubitelja starih motornih vozila Oldtimer iz Subotice proslavilo je minulog vikenda 20 godina postojanja, a karavan vremešnih vozila u nedelju pre podne predstavljen je najpre u centru Horgoša i na završetku susreta u Narodnom parku u Kanjiži. Ovo nije bio prvi put da se učesnici susreta Oldtimera nalaze u Kanjiškoj opštini, zahvaljujući i podršci organizatora Mihalja Tukača i nekolicina članova iz Kanjiške opštine, kao i lokalne samouprave opštine Kanjiža. Naše udruženje sada ove godine slavi 20 godina postojanja. Ima nas negde oko 65 članova
i uspeli smo da okupimo, sakupimo i sačuvamo negde nešto više od 200 vozila. Naravno, nisu još svi restaurirani, ali radimo na tome. Bitno je da su sačuvane i da će jednog dana biti ovako restaurirana kao što su ovde ova vozila koja možete vidjeti u parku u Kanjiži. Ima nas ovde sada negde oko 120 vozila smo uspeli da okupimo i prikažemo u parku u Kanjiži i hteo bih da se zahvalim organizatoru i opštini Kanjiži na ukazanoj podršci da bi ova manifestacija dobila na značaju. Tako da prvi deo manifestacije je odrađen juče u Subotici, gde smo proslavili svoje 20 godina postojanja, a da bi ovaj karavan došao do Kanjiže, pomogla nam je znači opština. Bili smo, pre toga smo bili u Horgošu i tamo smo prikazali lokalno stanovništvo ovaj zaista jedinstveni karavan, jer ovoliko vozila na jednom mestu oldtajmera još nije viđeno u Vojvodini. Možda na nekim drugim destinacijama ima i većih susreta, ali ovo je do sada definitivno najveći skup oldtajmera. Ljudi dolaze da se dive jedinstvenim primercima i savršenim modelima starih vozila koji se mogu videti samo na filmovima i ponekad kada dođe karavan oldtajmera, među kojima su bili učesnici iz Srbije, Mađarske, Hrvatske i drugih zemalja. Ljudi vole da vide stare automobile, pogotovo kada su nalickani za ovakve susrete, ali održavanje starih vozila nije jednostavan i jeftin hobi. To je jedan zahtevan poduhvat, bez obzira koliko mi uspemo da pronađemo kako tako dobrom stanju vozilo. Vozilo se svakako mora restaurirati, obično su vozila ta stajala duži niz godina, pa se sve mehanika mora pretresi, obično i boja mora da se osveži ili ofarba, a nekada su to gotovo krševi spašeni iz otpada, gde ponekada mi potrošimo i 10 godina truda, rada, u sredstvima da i ne govorimo, da bi ta vozila ponovo doživjela svoju novu mladost i da bi bili ovde prikazane. Naravno, svaki 10 godina vozilo mora se obnoviti, da li više ili manje, zavisi koliko je bilo u upotrebi. To je jedan zahtevan posao, ali mi to volimo, ne želimo se i ponosni smo na to kada nešto uspemo da restauriramo i spasimo od zaborava. Koliko uspevaju ova stara vozila da udovolje tehničkim propisima, da budu registrovani, imali tu problema? Oni moraju naravno da zadovolje osnovne stvari, a to je da su osigurani u saobraćaju, da budu tehnički ispravni srazmerno tehničkim karakteristikama kako su bili proizvedeni. Znači, ne možemo da zahtevamo od njih servokočnice ako su oni bili na drugi način regulisani, ali naravno sve mora da bude u funkciji i svetlosna signalizacija, tako da to mora biti za taj deo zadovoljen. Ono što na čemu ćemo u buduće raditi, a to je da zakonodavac ima obzire i prilagodi zakonsku regulativu, ta podzakonska akta shodno zakonskoj regulativi na ovu temu iz Evropske unije, što smo mi već i predložili i predočili zakonodavcu i nadamo se da će uskoro to i da zaživi. Obaveštenje uzgajivačima goveda na teritoriji opštine Kanjiža. Stočari i uzgajivači goveda su obavešteni da je država preuzela razne mere u cilju obustave širenja i iskorenjavanja nodularnog dermatitisa na teritoriji Republike Srbije. 24. juna u petak je održana sednica Saveta upravnog okruga u Kikindi i istog dana izdato rešenje od strane Uprave za veterinu o zabrani javnog okupljanja prijemčivih životinja na sajmovima, izložbama, stočnim pijacama na području cele Republike. Lokalne samouprave su dobile zadatak da preduzmu preventivne mere u cilju sprečavanja širenja ove bolesti. Opština Kanjiža poziva stočare, uzgajivače goveda da izvrše dezinsekciju na svojim imanjima u najkraće vreme i u što je većoj meri, jer se zna da su insekti prenosioci ove zarazne bolesti. Ukoliko stočar sumnja da su se pojavili simptomi bolesti na svom stadu, obavezno mora da tu sumnju prijavi mesnom nadležnom veterinaru. Do današnjeg dana nema zaraženih goveda ni na teritoriji opštine kao ni u Vojvodini. Važno je naglasiti da ova bolest nije opasna po čoveka.
Atletičari Kanjiškog Partizana nastupili su na otvorenom prvenstvu Vojvodine za starije pionire u Novom Sadu. Akoš Mađar je u bacanju diska osvojio prvo mesto rezultatom 32,22 metra, a u bacanju kugle je bio drugi sa rezultatom 11,46 metara. Petra Rekecki je na 80 metara sa preporama osvojila drugo mesto rezultatom 14,30 sekundi i bila treća u skoku ubi sa rezultatom 144 centimetra. U Kruševcu na šampionatu Balkana za mlađe juniore Nikola Berić je kao član srpske reprezentacije u bacanju koplja zauzeo 10. mesto rezultatom 55,84 metra. Berić je mesto u reprezentaciji izborio 25. i 26. juna u Kruševcu, osvojivši prvo mesto u bacanju koplja rezultatom 56,92 metra na pojedinačnom prvenstvu Srbije za mlađe juniore. Na državnom otvorenom prvenstvu u plivanju na 10 km održanom na Bačkotopolskom jezeru, član plivačkog kluba Kanjiža Atila Balog osvojio je treće mesto iza prvoplasiranog Tamaša Farkaša iz plivačkog kluba Novi Sad i Bence Balzama iz Bačkotopolskog maratona. Rvači Potiće iz Kanjiže na prvenstvu Srbije u slobodnom stilu održanom u Somboru ekipno su osvojili prvo mesto za mlađe pionire i u ženskoj konkurenciji, a drugo mesto zauzeli su kod starijih pionira. Od mlađih pionira prvo mesto osvojili su David Lakatoš, Botond Rekecki, Ferenc Molnar, Balint Rekecki i Balint Mošo. Drugo mesto osvojio je Đorđe Graovac, a na trećem mestu završili su Krištof Nađ, Igor Križan i Aron Kovač. Kod starijih pionira prvo mesto izborili su Sabol Člošanc i Jako Šarnjaj, a treće mesto osvojili su Tamaš Pekla i Balint Rekecki. U konkurenciji kadeti juniori na drugom mestu plasirali su se Jako Šarnjaj i Adam Vago, a kod senior Kristijan Gazdag je osvojio prvo mesto do 61 kg, Rudolf Rekecki je bio drugi do 74 kg, a Adam Vago peti u istoj kategoriji. U ženskoj konkurenciji kod pionirki prvo mesto osvojila je Ošolja Fabian u uzrastu kadetkinja juniorki, prvakinje su Ana Fabian i Fani Nađ, a u konkurenciji seniorki Ana Vadas. Kajakaški klub Bratstvo iz Kanjiže po 12. put organizuje ovu veoma privlačnu aktivnost za decu svih uzrasta, te srdačno očekuju i ovog puta zainteresovane koji moraju imati makar osnovno znanje plivanja. Školarci i oni mlađi, svi vi koji volite sportove na vodi, možete se prijaviti u letnju školu kajaka u prostorijama kluba Bratstvo na obali reke Tise, svakog radnog dana od 17 časova. Detaljnije informacije možete dobiti na sljedeće brojeve telefona 069-2799-210 i na 064-252-6197. Škola kajaka kao korisna aktivnost tokom raspusta za druženje i razvoj sportskog duha na otvorenom.